Edward Loo úr, az Egyesült Államok Budapesti Nagykövetségnek kulturális attaséja következik. Good afternoon. Jó napot kívánok. Thank you to the Mensch Foundation, and thank you to the firefighters and everyone else who's helped to organize this event, and thank all of you for coming out for this important event. Köszönöm a Mensch Alapítványnak, a tűzoltóságnak, és mindannyiuknak, akik eljöttek erre a megemlékezésre a mai napon. On this 10th anniversary of the terrorist attacks of September 11th, 2001, we remember that 9/11 was not only an attack on the United States, it was an attack on the world and on the humanity and hopes that we share. A szeptember 11-i terrortámadások 10. évfordulóján megemlékezünk arról, hogy szeptember 11-e nem csak az Egyesült Államok ellen irányuló támadás volt, hanem a világ, az emberiség és közös reményeink ellen szólt. We remember that among the nearly 3,000 innocent people lost that day were hundreds of citizens from more than 90 nations. They were men and women, young and old, of many races and faiths. On this solemn anniversary, we join with their families and nations in honoring their memory. Megemlékezünk arról, hogy több mint 90 nemzet, több száz állampolgára is ott volt a csaknem 3000 ártatlan ember között, akiket elveszítettünk aznap. Férfiak, nők, fiatalok, idősek, különböző etnikumok és hitvallások képviselői ezen a megrendítő évfordulón csatlakozunk családjaikhoz, nemzeteikhez, hogy tisztelegjünk emlékük előtt. We remember with gratitude how 10 years ago the world came together as one. Around the globe, entire cities came to a standstill for moments of silence. People offered their prayers in churches, mosques, synagogues, and other places of worship. Hálával gondolunk vissza, hogy 10 évvel ezelőtt a világ kéz a kézben egybefort. Világszerte teljes városok némultak el az emlékezés perceiben. Közösségek gyülekeztek össze imádkozni templomokban, mecsetekben, zsinagógákban és egyéb helyeken. And Americans will never forget how people in every corner of the world stood with us in solidarity in candlelight vigils and among the seas of flowers placed at our embassies, including here on Szabadság tér in front of the U.S. Embassy in Budapest. Mi amerikaiak soha nem fogjuk elfelejteni, ahogy gyertyafényes virrasztásokon és nagykövetségek előtt elhelyezett tengernyi virággal fejezték ki az emberek a világ minden pontján szolidaritásukat felénk. Hogy ez történt a Szabadság téren is, Budapesten is. On a personal note, I, like many of you, including the ambassadors, still remember quite clearly exactly where I was when I heard about the attacks. I had just arrived in Taiwan and had no television set yet, so I listened to the early reports on the radio. Személyesen, gondolom önök közül is sokan, nagyon tisztán emlékeznek, hogy hol voltak akkor, amikor először hallották a támadásokról. Én éppen akkor érkeztem Tajvanba, és nem volt televíziókészülék a közelemben, ezért rádión követtem az első tudósításokat. At first, I thought it was a radio drama like the famous War of the Worlds program by Orson Welles, but then realized the horrible truth. This was a sad way to be reminded that we are all connected. Először azt hittem rádióhangjáték, mint Orson Welles könyve alapján a híres Világok harca. Csak azután döbbentem rá a borzalmas valóságra. Nagyon szomorú, hogy így kellett rájönnöm, hogy valójában mindannyian összekapcsolódunk. I learned later that there was an even sadder, more personal connection to the attacks. A good friend and colleague of mine was in the Pentagon on September 11th. He did not survive. Today especially, I think of him and his sacrifice. Később tudtam meg csak, hogy egy még szomorúbb, személyesebb szál is összeköt a támadásokkal. Egy kedves barátom és kollégám a Pentagon épületében tartózkodott szeptember 11-én, sajnos nem élte túl. Ma kifejezetten őrá gondolok, és arra az áldozatra, amit ő meghozott. We remember that in the weeks after 9/11, we acted as an international community. As part of a broad coalition, we drove Al-Qaeda from its training camps in Afghanistan, toppled the Taliban, and gave the Afghan people a chance to live free from terror. Megemlékezünk arról, hogy szeptember 11-e utáni hetekben igazi nemzetközi közösségként működtünk. Tág koalíció keretében együtt sikerült kiűzni az Al-Qaidát az afganisztáni kiképző táboraiból, megdöntöttük a tálib rezsimet, és esélyt adtunk az afgán népnek, hogy terrorizmustól mentesen élhessenek.
As an international community, we have shown that terrorists are no match for the strength and resilience of our citizens. The United States is not and never will be at war with Islam. Rather, with allies and partners, we are united against Al-Qaeda, which has attacked dozens of countries and killed tens of thousands of innocent men, women, and children, the vast majority of them Muslims. Nemzetközi közösségként megmutattuk, hogy a terroristák nem érnek fel állampolgáraink erkölcsi erejével és túlélő képességével. Az Egyesült Államok nem az iszlámmal áll háborúban, és a jövőben sem teszi ezt soha. Inkább szövetségeseinkkel és partnereinkkel egységesen harcolunk az Al-Qaida ellen, mely több tucat országot megtámadott, és több tízezer ártatlan férfit, nőt és gyermeket gyilkolt meg, többségükben muszlimokat. This week, remember all the victims of Al-Qaeda and the courage and resilience with which their families and fellow citizens have persevered from the Middle East to Europe, from Africa to Asia. Ezen a héten megemlékezünk az Al-Qaida valamennyi áldozatáról, arról a bátorságról, valamint tűrőképességről, élni akarásról, amellyel családjaik és honfitársaik kitartottak a Közel-Kelettől Európáig, Afrikától Ázsiáig. Working together, we have disrupted Al-Qaeda plots, eliminated Osama bin Laden and much of his leadership, and put Al-Qaeda on the path to defeat. Együttműködésünk gyümölcseként sikeresen meghiúsítottunk Al-Qaida akciókat, megsemmisítettük Osama bin Ladent és vezérkarának nagy részét, és vereség útjára kényszerítettük a szervezetet. Meanwhile, people across the Middle East and North Africa are showing that the surest path to justice and dignity is the moral force of nonviolence, not mindless terrorism and violence. It is clear that violent extremists are being left behind and that the future belongs to those who want to build, not destroy. Időközben a Közel-Keletről és Észak-Afrikából azt az üzenetet halljuk, hogy az igazságossághoz és emberi méltósághoz vezető legbiztosabb út az erőszakmentesség morális ereje, nem pedig az őrült terrorizmus és vérontás. Világos, hogy az erőszakos szélsőségesek alul maradnak, és a jövő azoké lesz, akik építeni akarnak, nem pedig rombolni. To Hungarians and people around the world seeking a future of peace and prosperity, you have a partner in the United States. Ma azt üzenjük a magyaroknak és más nemzetek polgárainak, akik szintén békét és jólétet keresnek a jövőben, hogy az Egyesült Államok ebben partner. For even as we confront economic challenges at home, the United States will continue to play a unique leadership role in the world. As we remove the rest of our troops from Iraq and transfer responsibility in Afghanistan, we will support Iraqis and Afghans in their efforts to deliver security and opportunity for their people. In the Arab world and beyond, we will stand up for the dignity and universal rights of all human beings. Ugyan most nekünk is szembe kell nézni komoly gazdasági kihívásokkal, az Egyesült Államok továbbra is egyedülálló vezető szerepet tölt be a világban. Ahogy utolsó katonai egységeink is kivonulnak Irakból, valamint Afganisztánban átadjuk a kormányzati felelősséget, továbbra is támogatjuk az irakiakat és az afgánokat abban, hogy biztonságot és jobb lehetőségeket nyújthassanak népüknek. Az arab világban és azon túl kiállunk az egyetemes emberi jogokért és emberi méltóság tiszteletéért. It is critical that like-minded countries like the US and Hungary continue to cooperate to end violent extremism by promoting democratic values. In this spirit, we recommit ourselves to living up to our ideals and values at home and recognize these values as the source of our strength. Lényeges, hogy hasonló gondolkodású államok, mint az USA és Magyarország, folyamatosan együttműködjenek az erőszakos szélsőséges mozgalmak felszámolásában, azáltal, hogy demokratikus értékeket támogatnak. Ebben a szellemben újra odaszálljuk az energiáinkat, eszményeinkhez és értékeinkhez mérjük magunkat otthon is, és erőt merítünk ezekből az értékekből. Around the world, we will continue the hard work of pursuing peace, promoting the development that lifts people from poverty, and advancing the food security, health, and good governance that unleashes the potentials of citizens and societies. Világszerte pedig folytatjuk a megbékélés keresésének kemény munkáját, a szegénységből való kiemelkedésre irányuló fejlesztések támogatását, valamint annak az egészséges kormányzásnak és biztonságnak a támogatását, mely az állampolgárokban és a társadalmakban rejlő kreatív energiákat felszabadítja.
At the same time, we have recommitted ourselves to living our values at home in the United States. As a nation of immigrants, the U.S. welcomes people from every country and culture. These newest Americans, like all the innocent victims we lost 10 years ago, remind us that despite any differences of race and ethnicity, background, or belief, we are all bound together by the common hope that we can make the world a better place for this and future generations. That must be the legacy of those we have lost. Ugyanakkor eltökéltük magunkban, hogy otthon is, az Egyesült Államokban is értékeink szerint élünk. Mint bevándorlókból álló nemzet, az Egyesült Államok szívesen lát különböző országokból és kultúrákból érkező embereket. Ezek a legfiatalabb amerikaiak, csak úgy, mint a 10 éve elveszített ártatlan áldozatok, arra emlékeztetnek, hogy bőrszín és etnikai különbségek ellenére, származástól és hitvallástól függetlenül összeköt bennünket a közös reménység, hogy ezt a világot igenis jobbá tudjuk tenni a jelen és a jövő nemzedékei számára. Ez kell, hogy az áldozatok öröksége is legyen. Those who attacked us on 9/11 wanted to drive a wedge between the United States and the world. They failed. Azok, akik megtámadtak bennünket szeptember 11-én, egy falat akartak felhúzni az Egyesült Államok és a világ közé. Ez nem sikerült nekik. On this 10th anniversary, here in Hungary and around the world, we are united with our friends and partners in remembering all those we have lost in this struggle. In their memory, we reaffirm the spirit of partnership and mutual respect that we need to realize a world where all people live in dignity, freedom, and peace. Ma a 10. évfordulón itt partnereinkkel Magyarországon és világszerte barátainkkal egységben emlékezünk mindazokról, akiket elveszítettünk ebben a küzdelemben. Az ő emlékezetükre megerősítjük az együttműködés és kölcsönös tisztelet szellemét, melyre szükségünk van egy olyan világ létrejöttéhez, ahol minden ember méltósággal, szabadságban és békében élhet. Thank you very much. Köszönöm szépen.